Három éve csinálunk a Budapesti Műszaki Egyetem Ergonómia és Pszichológia Intézetével közösen oktató mérnök képző kurzusokat. Ezek ilyen speciális kurzusok. Az a cél, hogy minősített oktatóink legyenek, akik pedagógiai, didaktikai ismeretekkel is rendelkeznek a kiváló szakmai felkészültségen túl. Miután már több mint három kurzus elment és 36 ember végzett ezen a kurzuson, ugye a szinten tartó képzést is meg kellett oldani, és a szinten tartó képzéseknek a korszerűsítésére elhatároztuk, hogy most már kihelyezett helyszínekre is ellátogatunk. Az erőműre jellemző az, hogy nagyon sok szakmába kell olyan erőmű technológiákhoz kapcsolódó oktatást folytatni, ami nem kötődik közvetlenül informatikai eszközökhöz. Nagyon sok olyan helyszínen folytatott gyakorlati oktatás van, ahol inkább a gépészeti berendezések kezelése, karbantartása az oktatásnak a tárgya. Ezek műhelyekben folynak jellemzően. De hát nyilván, hogy az informatika az a mi szerepünkben is egyre több, mi életünkben is egyre nagyobb szerepet tölt be. Amellett, hogy vannak olyan területek, ahol a számítógép az a képzés kezdete óta jelen van, ilyen például a blokkvezénylői személyzet képzésénél használt szimulátor, ami ugye egy számítógép és számítógépes szimuláció van, emellett egyre inkább megjelenik más területeken is. A BME-vel közösen dolgozott a EGRI főiskola is, hiszen innen Kistót kollega és mások is részt vettek a képzésekben, és ezért természetes volt az a javaslat, és természetesen el is fogadtuk, hogy látogassunk erre a helyszínre, mert hiszen itt a e-learning oktatás, ami egyik érdekes terület a további lépéshez, magas színvonalú, sokat foglalkoznak vele, és bíztunk benne, hogy kapunk olyan új ismereteket, amiket jól fel tudunk használni. Az EGRI főiskolát úgy ismertük meg, sok pozitív vonása mellett, mint a oktatás technikának, a különböző oktatási médiumok fejlesztésének, alkalmazásának egyik hazai úttörőjét. Ez így volt, amikor a fotó technika oktatása volt, a film, aztán hát folyamatosan az elektronikus média térhódításával, a multimédia és hát legutóbbi időben a távoktatás, a internet alapú távoktatás. Ezek az oktatási médiumok nagyon fontos szerepet töltenek be a oktatásban, a felnőtt képzésben is. Tehát amikor mi korszerű és új, úttörő munkát akarunk bemutatni a Paksi atomerőmű oktatóinak, akkor olyan partnereket hívunk meg, akiknél ez a tevékenység példaszerűen folyik, és hát így esett értelemszerűen a választás EGRI barátaink, az itteni média, informatika intézet oktatóira, vezetőire, akik ezt készséggel vállalták. A továbbképzés mennyire szakmai és mennyire pedagógiai jellegű? Milyen arányban szerepel ez a két terület? Nálunk az a szerencse, hogy a szakmai képzésre megvannak azok a rendszerek, amelyekkel a saját oktatómérnökeink a saját szakterületükön kompetensek tudnak maradni, tehát ők ugyanúgy dolgoznak azokban a beosztásokban, ahol annak idején jogosítványt szereztek, és ezt meg is kell tartaniuk. Mi inkább azt erőltetjük, hogy a pedagógiai didaktikai felkészültségben is legyenek még inkább járatosak, mert ugye nem lehet úgy oktatni, hogy ezeket az alapelveket valaki nem tudatosan alkalmazza, főként ha nem ismeri, akkor nagyon nagy melléfogásokra kerülhet sor. Nem elég csak a szakma. Sajnos azoktól az igazán korszerű gondolatoktól, amiről ma itt hallottunk előadást, tehát az e-learning vagy a web alapú képzés, ez a mi esetünkben még egy kicsit távoli jövő, és csak egy remény, hogy ebbe az irányba is el tudunk mozdulni. Ami most már egy alaphelyzet Pakson, és amivel élünk is, az, hogy van egy jó intranet hálózatunk, és ma már az oktatók esetében ez egy alapkövetelmény, hogy mindenki ugye számítógépen dolgozzon és számítógépen kommunikáljon a kollégáival, illetve az oktatókkal. Ezen a belső internetes hálózaton el tudjuk helyezni az oktatási anyagainkat, és ehhez hozzáférnek az oktatottak. Tehát körülbelül ez az, amivel az informatika területén ma rendelkezünk. A szakmán belül milyen időközönként van szüksége arra, hogy a szakembergárdát tovább képezzék? Hát
Nálunk nagyon szigorúak az előírások, nálunk egyetlen egy jogosítvány nem szól örök életre, folyamatosan részt kell venni a szinten tartó képzésen, például a vezénylői operatív személyzetnek éves szinten több mint 80 óra a kötelező elméleti képzés, kétszer öt nap az teljes hét, ugye egy öt napos hét, az a szimulátor gyakorlat, tehát elég nagy az a kötelezettség, amivel tudják teljesíteni az előírásokat. Hát valami hasonlót akarunk a oktatóinknál is, hogy éves szinten legalább két alkalommal kerüljön sor ilyen szinten tartó képzésre. Ebből ez a mostani alkalom az egyik, és ősszel lesz paksi környezetben egy másik. Akkor elmondható az, hogy az élethosszig tartó tanulása erőmű dolgozói nál ez már teljesült, vagy az erőmű koncepciójában benne van? Nem dőlhetünk hátra elégedetten, tehát mi szeretnénk, hogyha minden beosztásban erre sor kerülne. Nyilván vannak fontos beosztások, ahol már ez teljesül, az üzemviteli személyzetnél. Most kiterjesztettük már a karbantartó személyzetre, de ugye vannak a háttér kiszolgáló szervezetek, ahol még nem teljes ez a dolog. Az oktatás olyan, hogy amit tegnap kiválónak gondoltunk, vagy világszínvonalúnak, az mára már nem az, tehát folyamatosan kell fejleszteni, és mi ezt tudjuk, mert ugye azok a babérok, amiket tegnap megszerzett az erőmű, azok mára elhervadnak, és újból meg kell szerezni ezt. A mai nagyon-nagyon sikeres oktatás után talán új vagy más perspektívát kaphat ez a lehetőség. A távolság az azért hagyományos értelemben véve ugye nem elhanyagolható, de hát pont ez volt a mai beszélgetésnek a tárgya, ugye, hogy oktatni, együttműködni a szakemberek képzésében lehet ma már úgy is, hogy nem kell utazni. Úgyhogy lehet, hogy élve ezzel a lehetőségekkel, lehet el tudom képzelni, főleg a mai előadás után, hogy a jövőben, ha a paksi atomerőmű szakember képzéseiben például az e-learning az nagyobb szerepet fog kapni, akkor az EGRI főiskola az ebben a fejlesztésben szerepet kaphat és meghatározó szerephez juthat. Hát itt a fővállalkozó az egyetem, tehát a főiskola az rajtunk keresztül a általam vezetett ergonómia és pszichológia tanszéken keresztül kapcsolódik, tehát a hivatalosan mi vagyunk nagyon régóta, tulajdonképpen a paksi atomerőmű megalakulása óta sok szálon veszünk részt a ottani munkában, a szimulátoros gyakorlatok fejlesztésében, az oktatók képzésében, különböző pszichológiai, ergonómiai vizsgálatokkal, a biztonsági kultúra vizsgálatával, sok mindennel segítjük a paksiak tevékenységét, és ebbe a feladatkörbe, ami az oktatók továbbképzése, ebbe bevontuk a EGRI főiskola kiváló szakértőit. Ezzel kapcsolatban sajnos el kell mondani azt, hogy ahogy mondtam, az erőmű az nem fiatal. Egy ilyen létesítmény életében ez a 25 év, ez meghatározó. Ezt ugyanúgy el lehet mondani nem csak a személyzetről, hanem a vezetőinkről is. Ugye azok vannak ma a vezető pozícióban, akik 25-30 évvel ezelőtt fiatal, jó szakemberek voltak. Az ő esetükben szemléletváltásra van szükség ahhoz, hogy az informatika megkapja azt a szerepet, és az informatikai fejlesztésekhez megkapjuk azt a támogatást, vezetői támogatást, ami nélkül ez nem elképzelhető, vagy nehezen elképzelhető.